Hadicitop ledépet WC. Tényleg. Valami szar az egeremmel, és nem tudom, hogy mi. Elmentek monitorom. Ja, leállt a baszom, lol. Várj, mert full screen-en van ez a szar. Majd ne indítsad. Így most jó. GG. De azt így kell írni, GG. Az ADC-n 5 perces flash, meg a jungle-on is, a supporton is, úgyhogy ezeket ki tudjuk szedni. Nem tudom, hogy mi a szar. VV, acsi. Dupla V, acsi. Ah, PP. ez a Acsi. Z0. Ja, szóval hogy szerintem tényleg arra kéne játszani, hogy earlyben tudjuk őket punisholni, vagy hát legalább a Nugchant, hogy ne tudjon perma full clear-elni és 6-osig Ja, elmenni. tehát mondom, hogy mi lesz. Tehát, hogy top-topot full clearezek, aztán amikor elviszem botkrabat és rekalozok, következő recall után az elemi raptorokra megyek. Arra kell, hogy bot priod legyen, és oda menjünk, és levédjük a raptorokat. Egy kempet Jó. elviszek, ezzel kiüssük a ritmusából. Ez hány percnél? Ha 4 perckor fog spawnolni, ugye a 4 perc 10-nél fog spawnolni a Gromp, hogyha top-topot full clearezik, úgyhogy akkor ilyen 4-50-nél köbö. Jó. 4-50-50 perc. Ha ezt lúzoljuk, amit nem lúzolunk, akkor lower bracket-en vagyunk, vagy kiestünk. Lower bracket. Lower bracket. Jó. De Az nem lúzolunk. Nem, csak kérdeztem, hogy ha. Érted? Mert hogyha ezt megnyerjük, akkor döntő. Nem. Nem, Amúgy vágnak, felső vágnak, ági Akkor döntő. felső ági döntő. Jó. Még nem Lúzrának döntő. paraszék. Micsoda? Mi? Lúzrának paraszék. Ja, Ha ellen. Nézem. lúzolnak, akkor lenomúval lejátszanak. Na jó. Saját. Redik. Nem Fókuszáljunk. lúzoltak, úgy hallom. Earlyben Drake-eket stackeljünk, és a bot Na, prióval ready? tényleg sokat Top, tudunk jungle, csinálni. sub. Pillanat. Jó, vált. Top. Oké. Köszönöm, Jégi. Szóval a bot prióval játszunk. Hogyha eljutunk late game-ig, akkor geci erősek lesznek a Az fightokban. én csempem kurva szontalan egy itemig, viszont majd utána meg addig is meg akkor tudunk játszani, mert megában meg egyszerűs vagyok. Oké, toppal scoutot, hogy blue buffon kezd, és ott van-e a jungle, az a dolgod. Ja. Fel tudsz sétálni, csak időben, ne túl Rájma, hamar. majd be akarok állni a bokorba. Én oda akarok majd bevardolni, majd ha elmennek. Jó. Oké. Raptorokat próbáljuk majd Van invédelni. markolom mindig, itt van be még. Igazak, ha írek amúgy. Itt egy Ez mit Nocturne. csinál? Ott lehetnek bent, vigyázz. Jaja. De menjünk? Féssekkoljuk. Hát nem merek. Max Vardal. Várjál, 5 a dupla, Fent volt a dupla. Nocturne. Syndra miss. Így Nocturne van. az itt volt. Ez jó. Az kijött a Ghost. Menjünk a late invédelni ezzel? Menjünk late invédelni ezzel? Nice. Gyönyörű. Nem jó, nem jó. AD low. It's fine. Így még jobb. De lebekkelek. Jó, én maradok. Pullolom a vévet. Én kivardolok itt. Kiflasselt, ugye? Aha. Igen. Na, az a vard, az jó lehet. Amikor topnak nem kell csekkolni. ADC-nek nincsen flash, azt lehet büntetni megint. De van cleanse. Hát Bron Az van. kezdem, hogy itt kell szerintem. Ja, topon kezd biztosan. Csak legyen priós full craze-ek. Itt Hol van. volt a koronáta vajon? Vardoltam neked. Actually, én csak bemegyek a jungle-be. Játszok hard prio boton? Hát, na nem mérek oda, de Hát, lesz ne- piong. Jaja. Nem, megyek full psychopath, megyek a raptorjaira. Jó, próbálok megvárni az XP-vel. Meg nem lesz, de nem baj. Nekem level Jó. 2 úgyse annyira számít amúgy. Csak kezdjük el pusolni. Ezt akarod, hogy bepusoljuk, vagy kövét? Én most megyek a raptorokra, ott találkozni fogunk kinda. Vagy ez lehet Jó, full... helyezkedjünk felfele. Hogy előbb tudjunk elindulni. Én szólókire helyezkednék itt. De még level 2 stack leszek. Megy ez. Luk. Ütöm. Bot lane jöjjön velem? Az- Nem bírunk, fightolunk. It's fine. Ez túl sok már. Még chill szerintem, nem? Öljük meg őket, öljük meg, haló? Bot dive, nézd ma óval, nagyon lovasak. Nincs de dupla vém konkrétan. Essel tudsz menni? Fightolni? Nem, én ezt akarom játszani. Nem Smite-on tudom. van. Ja, játszunk Nekem lent, Nincs smite, please nekem nincs játszunk. smite-ja. Elvittem. Nagyon jó.
Srácok, játszunk le, nézzétek AP-kat. Dive, dupla wave, nincsen guys. Jinx flash. Jövök, nincs dupla vém. Egy Jó. HP, kiflassált. Hát risky, vagy risky? Meg tudjuk játszani? Szerintem risky, de Kettes Renáta. nincs Renátának cucca. Majd tankolok és kiflassolok. Jinx. Hát, Renáta. Az is Üssed? meg lesz. Üsd meg! Én. Nem megyek közel. Há, Jó, tökéletes. Jó, nem Tökéletes. gáz, nem gáz, nagyon jó. Nagyon jó. Szép Nem nem Gyönyörű, tudom, gyönyörű. Szép. Summonereket trekkeljetek. Nincs semmi boton. Kiflassált a nok. Azt tudod csekkolni Big, Q-val? big. It's fine, nem kell. Azt hiszem ott lesz. Nem, nincs ott. Az meg új wave van, nem néztem. It's fine. Jól van De Nocturne. ott van. Jó, az még jó, az Jó, még nagyon talán szép kis srác. van. Mindketten Így giga tovább. hátrányban vagyunk jungle-be, az neki nagyon rossz. Meghalok. Jó, amúgy ez... Renata. Úgy ez nem rossz. Ah, Kiflashált actually. Nem kapott a Jinx assistot. Jó az. Jó a wave még. Ja, XP-zek csak. Az megy a Croakra először. Ja. Be tudjuk Jó, védeni most botkevet? kicsit játszunk defenzíven boton. Valószínűleg le fogják invédelni a dzsungelet Azt amúgy. fightoljuk. Megbasszak őket, van egy Nincsen wave. törököm. Nagyon nagy wave van az eneminek. Essünk full build. Amúgy tök mindegy 2v3-ba is megbasszak őket, Maokai annyira erős vagyok most. Szerintem itt akar midet amúgy a Nocturne, nincs flash-e. Még Croakon van, de talán jön midre. Le akar téged flashelni. Wardoltam a Nincs flash-e, dzsungelet. nincs flash-e. Ja, akkor jó. Nekem kell 1% XP. Hogy... Nem tudom móvolni. Bekelt. Vagy jövök botcrabra. Vagy botkreben van már most, vagy lebekkel. Botcrabben van már. Belőtök. Már elég defenzív van, nem bot. De nagy damage-en van bazzánk. Nincs botcrabben, backelt, akkor topside-on lesz. Jó. Akkor topside-on van. Ja. Stackelünk wave-et boton. Tudunk majd Drake-et játszani. Raptor Bot side 10 play stack, megyek Raptorra. Essel, gyere, te is mélyen. Jó. Jövök. Pusolom a kövi wave-et. Akár hex flasheltek is, de nem, először elviszem a campet. Ott lesz az egész botlane, mind a kettő Nincs ott nálam lesz. Csak húzzuk el a campet és jó lesz. Botlane mögött lehet, Minden van vigyázz. flash, minden van flash. Van. Risk a midlane. De meg tudjuk, ki tudjuk húzni legalább Luke. Leduplavítom, azt elmegyek. Botlane nincs itt Tudok még hex mindig. flashelni. Hex flashelek mögé. Itt van a bot, jó? Hex flashelek. Ne, gyere ki. Most jön. Nocturne 24 Megyek CS. bot. Drake. Azt használd el azt a tucot? Akarsz clearelni, vagy Drake? Ne, akarok clearálni. Minden campen, mert annak is semmi, csak rugjai vannak. Jó. Az sincs, nincs semmi campje actually. Boton csak pressure-öljük őket. Nocturne-nek muszáj Perma forszolnia, push-olja. semmi campje nincs amúgy guys. Most forszolni fog butagenket. Nem nagyon tudnak, mert nincs engage-ük. Renátának nincs flash-e. Sokan kért a flash ultim. Nocturne akar menni majd a raptorjaimra, azt próbáld meg neki coverolni, direkt topside felé. Elvitte. Nem, az nincs ott 20 szek, az élet. Ja, jó. Megkerek topom. Meg lesz a 6-os Blacky, ugye? Igen, ebből a 15 vélből. szekes élet, ott leszek időben nagyjából. Próbáljunk hozni egy plate-et. Ja. Jaj, azt nem tudja elvinni, ez coverolod full. Itt full clearezném guys topot. Reszetelek. Look? Ütöm neked. Tehát, hogy rekallolsz? Reszetelek, aha. Látta? Nem, tudom, miért forszolják. Tudom a játékot 1240 izére. Tele van, akkor nem tudom, miért laggolok. 144-re Kell lelokkolom. egy pauz? Nem, megvan. Van Mr. Dropolgatok. Pressure-öljük botot, hogyha visszafájtolnak, akkor... Full clearem topot guys, full clearem topot. Nocturne flash-e húzzák. Föl Vigyázz, lehet topon topon. kell, Fent van, topon fent van. kell. Fönn van topon. Nincs még flash a Nocturne-nek szerintem. Hát, ilyenek tudod, nem? Jó, boton nagyon kapják. Ja, Hogy és kapcsolom mindenkit? hogyha így marad boton, nagyon... Top cabra jó játszok neki. itt, top cabra gyerek velem. Hatos vagyok dive. Próbálhatunk. De csak ilyen távolról, ne all-in-ezzel. Blacky gyere top cabra. Renátára. Itt van a Nocturne Jó, és ez az enyém. Van már flash-e, de jó. Már amúgy ez így... Az mehet. Most fussunk. Van flash-e. A topunk, nem tudja jönni időben, az a baj, nem jó. Óta It's vagyok, fine. de... Megvan. Bekeljünk ki, It's fine, bekeljünk. Megölöm. Reveal-etek a Lent lehet a jungle, ez szédra. nagyon jó nekünk. Jó, nem, itt van, nagyon szép. Jó, az kurva jó, akkor vigyük Vivet. A Bekeljünk botlane blokkolva. Kingdom van, bazd meg.
Ja, Nincs srácok, ulti. boton mindjárt nincsen tornyuk. Csak játszunk körülötte. Boton már umbrálom van, bazd meg. A Cody Annyira Wardot rak feleség. ki a Heraldra, amiben játszunk továbbra boton. Oké. Nem Drake-re játszunk? Botra játszunk, De az a ne. lényeg. Bot Drake, tök mindegy. Lehet Drake-eket el kéne kezdeni stackelni. Na, kéne. Late game-ük kurva jó, az vigyázzunk. Nincsen Jinx flash megint. Meg lesz Elkezdte hatosan volt. Heraldot. Arra menjünk? Amúgy Menjünk. jöhetek én is, jövök. Menj te is. Ott lesz már Renata first move. Ha Renata Nem, kurvára nem lesz ott. nem szedik. Csak Nem blokkodnak. szedik. Jövök Várj, bot. erre jött, itt van a dzsungelbe valószínű. Jó, ha szagyd ott akkor. Az a legjobb, ha ti chilleltek amúgy a mappon, szorunk boton valamit. Itt Ja. nézzük. Fight, Orionnál van. Itt vagyok. Be a jungle, menjünk mélyen. Szedjük a Nincs Renata valókat itt. flash. De vilálni kell Nocturne, megyek a campre. Es velem itt a Jó, raptorokért. én permossal Itt volom. hatom, egy wave. Ez lehet rajtam, Hol van, nem hol van? rajtam. Nem, Ott. Akkor Jó, Drake. dive bot. Dive Van bot. TP, guys. Van tépem. Enemynek. Nincsen Jinx flash. Renata flash, egyiknek sincs flash-e. De szép! Nice. Nem is kell elsietni amúgy. Tudom szakítani a Syndrát, tudom, mehettek. Tudom szakítani. kell a Jó, wave, kell a wave. kövi wave. Hiszek a smite-om, elviszem a campet, level 6 leszek. Én ebből már level 6 vagyok. Most Lehet be kéne nézzük. pókolni előtte. Nincsen cooldown. Renátát Ultizok. ultizom majd, Renátát. Gyere, Jó, gyere, meg. TP. Nice, teljesen jó. Teljesen jó. Még TP? Hol Top TP? lane-jük TP-zett. Nice. Nincs ultija. Volt tépezett botra? Nocturne Aha. bot. Igen. Oké, Nocturne-nek nincs ultia. Nincs ulti, nincs flash. Syndra nem tépezett, haza kell mennem amúgy. Itt mert vagyok. Kitadom. Van tépem, viszont visszatépezek. Nocturne most nincs Gyere ultja. itt, bajban lehetek. Ne, chill. Jövök. Csak be kell. Azt hittem játsszuk még. Én kezdem a Drake-et. Kellett Smite, volna de nem már. baj. Itt szok. Nocturne ulti mennyi? Nincs, nem lesz még fönt, ugye? Nincs, Erre a nincs, fightra. nincs. Nem lesz. Látlan. Nincs smite-om, 30 sec. Itt vagyok én is, itt Kell a vagyok. mid lane, kell a Itt vagyok, mid lane. itt vagyok. Luk rajtam. Lefele kájtoljunk. flash. Ugye ez a Syndra flash-ra, a Syndra van flash-ra, el tud jönni. Szedd ke Wardot. Adtam rád a shieldet. Rajtam, Nincs Syndra. Be kell. Gyere ki. Jó, Back, gyere ki. Back. Van még Ori ulti. Csak gyere ki. Back. Csak hogyha ide jönnek, játsszuk. Nullosak, de... 8 a smite. Csak összetegy. Elkezdem ütni. Amúgy ezt tudjuk vinni, nem? 3v4-ben is. Ne reset. Ja. Van? Mindjárt jövök. Van smite. Küldtem a betűt, majd kaptuk Van vision smite. mindjárt. Nice. Nice. Sorry, my bad. Semmi baj. Oda egy kartusz Ja, ulti ez valami még kurva nincs. jó volt. Hát CD-n. Ja, bazd meg. Ward lehet lemúvom, hogy vigyázz. Ultizok botra mindjárt, hogyha még ott Jó. vannak. Vigyázz Vigyázz. az ultim. Szép, gyönyörű. Jövök bot. Én is jövök bot. Azok Jaj, de halnak. jó vagy, Gyere haver. Orionnával? Játsszuk lassan. Mega doomed a Jinx. Csak ne halljunk meg. Nice. Nincsen flashen, nincsen Ulti az, flashen. ami Rajtam van, ez I'm fine. Kijövök, semmi baj. Adj vision majd rá. Ó, meghalt. Menj rá, bro. Ó, szép dodge tőle. Oké, recall. Wolfoknál nézd meg amúgy, Acsi. Ott lesz. Védjük el, vagy recall? Vézem, szóval. Neked mindegy, szerintem te maradhatsz. Most Wolfoknál már van. recallolok. Jött a Syndra tépe. Játszunk Heraldot akkor viszont. Ja, majd játszunk Meg így egy- TP-re. Orival lemész botra, Ez a még midre. Amúgy maradhatsz Jó. is, nem? Pussolja. Hát az vagy nincs ultink, de Nocturne ulti sincs, úgyhogy ők is use De leszek. bemegyek Rajta van midre Heraldon, szerintem. Gnáros, Ja, slide azt mondom. rá. Játszunk Heraldot? Már rajta Nem van. leszek Heraldon viszont. Nem baj. Nem baj. Á, Bot. Sem. Akkor nem tudom, mit Akkor láttam. izé sem. Ember Az- előnybe vagyunk, csak jó, várjuk. ez jó. Van flash Itt jó, itt leszek a Syndrán, Syndrán vagyok. Nincs flash. Jövök Syndra. Nocturne. Nincs flash-se. Syndra hal. Itt jövünk. Nagyon szép srác. Az összes hal. Kétszer a dupla vém. Jövök Jaj. én is. Maradok Ő ide. is izét. Ja, nice. Van Koom. Hagyjuk. Nincs semmi. Hagyjuk. Nice. Vagy Teljesen jó, boys, Herald. teljesen jó. Herald. Tudom ultizni midet amúgy, ha Jó, fölsétál. jövök én is, és utána egyből csináljunk Herald plate. Jinxnek milyen summonerő vannak? Egyedül van Nincs itt flash-se, ellenem. nincs flash-se. De Van ultizod? cleanse. Meg fogja látni a Renáta, minden is be fog neki pingelni. Felesleges ultiznom. Akarunk Herald plate most még gyorsan, back előtt. Simán, nekem kurva jó spike-om Nekem van most. csak- Elviszem a midwave-et és megyünk topra dive-olni nekem csak healelnem kell campeken. Ornt, nagyon nehezen dive ők, szóval az van. Nocturne már ultizni fog botra. I'm fine, van De flash. flash-e nincs. Ja. Nem tudunk topra menni?
Én tudok jönni raptorok után. Forszolnak boton. Vigyázz boton. Menjünk top. Van Heraldunk, nyerjük a split mapot. Tippezek, bekijövök. Jövök. Oké, Jó, akkor csak Heraldoztok. Nocturne ulti lehet. Vigyázz, nem jó. Syndra megy botra, csak bekéltek. Ja, találni fogok Heraldozzuk topot, please. Herald top. Először damage-elj. Amúgy megek nálunk van. Őt nem tudom, hogy Tindra mögöttetek, dive-olnak boton. Ó, Jézusom. Push. Topot ki tudjuk dive-olni? Nem, szerintem nem tudjuk. Nem tudjuk. Csak nem tudjuk tankolni. Nem jó, csak De amúgy szerintem... nem is kell hitelni. Csak heraldozzunk topot Most egy gyorsan. plate-et jövök Blue F után. Hallod, Plate-et hogy szedünk. az a Jinx volt, hogy csütett rám. 700 Ezt legyen. már insta viszi a Herald. Jövök. Ezt be tudjuk fejezni. Ki kell sétálnia. Na kisétálok Kibír akkor nem annyi. bírunk menni. Ah, it's fine. Hát nagyon sokat lúzolunk így boton. Nem megyek már botra, én Ezt egész. nézd! Már Lehet odaérek. Nem. 6-szor lecézem. megkelljünk le. Fejjel, még egyet, Még fejjel. egyet, ja. Azt nézd, bum. Full bot setup Big. most. Okosan játszunk, amúgy elbírjuk még dobni. Nincs Nincs flashünk defense. Oriannán, meg most Zayan sem, meg nincs ulti sem. Most akarnak Ornn ultival engage-elni midre. Gnár bekelsz majd a wave után topra? Most akarnak Ornn Nocturne ultival hard engage-elni a mid ADC-re. Gruppoljunk és Ja, pillanjuk most- le őket. Midvélen óvatosan próbáljuk meg elvinni a bot tornyot. Syndra nagyon erős. Bot vision setup Nem baj. priority. Bot Nincs vision nagyon setup jó. erős. Nem tudjuk Nocturne topon megölni, van. nem? Jó, kimegyek botlane-re egyből. Jövök az S-sel. Mi? Ott Itt van. meglátod. Nekem ide kell valaki. Jövök mindjárt. Jövünk. Mehetünk a red buffra is. Skippem a saját campeket, nincs campem. On Itt a top. Renát rajtam. Kings bot. Hát tudok hex-flashelni. On TP lehet van. Itt vagyok én is. Ornn TP akkor van, akkor fixen van. Nem vagyok ott. Bot, maybe? Ornnnak van Jinx. TP-je. Itt catchelek, hogyha jön. Nézd. Lefele lögd. Jövök lentről, Jinx is jön Jön lentről. egy Nézzük, TP, jön egy TP, TP, back. Gyere ki. Nem jó. Full mate. Srácok, együtt kell játszani. Nagyon Ja, messze ja. voltam. Meghaltam. Most mindenki hal. Nem gáz. ADC DPS-ünk nem tudunk mid jungle supporttal játszani Hát semmit. futom. Jó, it's fine. Kicsit unlucky volt, lúzolunk a Drake-et. Nem Drake-et tudjuk nem meg hiszem. ellenállt, tehát amúgy nincs damage-ünk, geci. Hát már szükséges csak- rá- De van, csak rajtam van, szóval Igen. Ja. Nincsen baj. ne menjetek nagyon messze tőlem, mert outrange-elnek minket így is. Nem baj, topozunk egy tornyot. Ja, teljesen jók vagyunk gamebe, meg geci erős vagyok én is. Csak játszunk körülöttem. Ja, játszunk ADC-vel. Nincsen Nocturne ulti. Most kell az ADC midre, és akkor az Orianna Igen. vigyázzon side lane-en. Nézd ott? Jövök én is ultival, ha engage-elnek. Szép. Flash-sel. Jövök még ultizni. Tudunk játszani, Húsz amit között. erre? Ultiztam midet. Jó, csak vigyétek el a tornyot. Az jó. Jövünk. Gyors play, mert base-ről ott oda mennek. Gyerek, meg vagyunk. Back. Nagyon jó. Jó, meg vagyunk. Bot, jó, catchelem botot. Free flash. Kettő Szép, flash, van, még van, szép. van most már damage-em, meg az itemem. Együtt az 5v-töket most nyerjük. És 2 itemen van, csak játszok az ulti CD-jén. Én Ja. is 2 itemen 15 vagyok szekenként lebekelek. van. Megyek midre, base-ről. Én Renát jövök a Syndra midre. free target. Nocturne biztosan nem fog előttük állni dupla wave-vel blokkolni, rosszul fog pozícionálni. Viszont most nincs flash Syndrán, srácok. Ja, most perma büntetni kell. Szerintem botra tudunk most csak játszani. Toppon Herald nem lesz egy igazán 30, van még. egy 30 Herald. Jó, azt is játszhatjuk. Hozzá nyugodtan azt a campet. Wolfokat. Hozzám? Meg, Nyugodtan jön. TP-m szól, fenn van. De nem. Van TP Mármint, hogy flash. fenn van. Ott a Syndra, nincs aki flash-e. Nem tudom mit csinálnak. Jövök Botra midre. kell vision csináljuk, hogy a Oriannánk tudjon splittelni, mert Gnár kellene, hogy side lane Nocturne- legyen. Gnár kellene, hogy boton legyen. Orianna mid top, rotation. Ja, Annyira nem... Jön le a Syndra, amúgy nem tudunk de valamit csinálni Nocturne missing, Nocturne bot lesz. Ezt szedjük el Ja, Wardot. vigyázz boton. Ezt a Wardot kiszedem velem, support me. Itt vagyok. Nem mutasd meg magad, ameddig nincs. Itt van a Nocturne. Chill. vele. Lucas? Nocturne mid fölött alatt. Nincs flash-e. Bot side-jukba menjünk be. Mi? Ja, bot side-ba. El fogom találni.
Herald control Bazd játszunk, meg. Herald control, back to Herald guys. Ja, Herald, vigyázz Egy le boton. botra. Jöjjünk? Hololjátok, hol van? Bot Itt lane, van, van, boton. boton. Jöttünk. Jó. jó, go, a Herald, mid go, wave, Herald. mid wave. 40 szek az én ultim, vigyázzatok az orra, Ornich. Ne játszunk Mindenki ennyire. boton lesz. Csak Van úgy tudunk TP, külön felmegy. játszani, hogyha full visionünk van. A Gnar játszik side-en, ő túl tudja élni a Nocturne ultit, az Orianna az perma mid topon vált. Midet topot lefarmolja, Maokai coverrel, utána vált vissza mid lane-re. Nocturne játszik, az Orianna játszik defenzíven, Gnar agresszívan, side lane-en. Kezdjük a Herald instant. Jövök. Ha ezt fightolják, akkor nyerünk. Ja, lesz meg ám, és geci vardok vannak. Ja, Ja, ezt nem tudják boton. fightolni. A botot téged akarnak catchelni, vigyázz. Igen, egyetlen playük, Jött a backfire. Jingle-t. Vagy Jinx volt, sorry. Boton meghaltam. Meghaltam. Itt szok. Najbut. Tudjuk a Blue-t. Nem láttam, mert van a bokorba az a geci fejű. Jinxet mindenki bírom snipe-olni. Hát messze vagyok. De elfutja. Lesz megint Nocturne ulti lassan. Viszik a botcampeket. Respektelnünk kell a move-jaikat. Menjünk rá mid-turretre, ha rámennek a blue buff-ra, akkor menjünk mid-turretre. Van Gnar taping. Nincs ornultiuk. Heraldozok. Ja. Orianna vagy gyere ide? El Orianna. Nincs színrefes. ASAP. Renáta később jön. Bevettem az utcán. Ebben egy turret van benne. Mi a fasz? Itt egy Renata. Nem köszönni a cleanse-t. Kilőttem az ultim, nincs ultim. Fejjel még egyet, az jó. Csak jöjjünk ki. Itt egy Jó, Nocturne. midway. Jövünk oda. Arra megyünk. It's fine. Back. Jó. Ne. Itt van egy ward valahol, nem? Valahol, ja, betriggerelt, nem tudom hol, nem látom. Backeljünk le Drake-el. Engage-elni akarnak minden. Ja, nincs egy shooting, vissza. 5-ös golyóként kell menjünk. Gnáron kívül, vagy hát akkor 4-es. Orianna most nagyon vigyázol side-en, mindig coverolnom kell téged. A Jinx erős nagyon, az a vigyázzatok meg a mid. Jinx mid Vettem egy erős. stopwatch-ot Kövi Drake fightra. Én is. Baront is nagyon gyorsan Nem vissza. tudjuk. Tinderát megnézem midem, majd a fölsétál. Csak tartsuk meg a kontrollt, és gruppoljunk be mid lane-re. Gruppoljunk be 5-en mid lane-re. Minden keresztül fightoljuk. 4 top, vigyázzatok, 4 top. A top követ azért hozzuk el, guys, közösen. Vigyázz topon, ott lesz mindenki. Igen. Top cap kell a site miatt. Megyek midre. Jinx top. Oké, mid control, és menjünk bot side-ra. Erős topside controlunk van. Az Oriannát coverolni kellene még egy wave-en, és utána jönnie. Hozd a wave-et és gyere bot. Ki akarom wardolni. Elkezdem szerintem. Itt van Move-oljatok botra. Van visionjük. Ne, az nem jó, megint splitel vagyunk. Csak Nem jó. coverolj, vigyázz. Oriannát Viszünk még egy wave-et közösen. Oriannát ezt controlni kell. Erre nincs izéd? Control wardon van, de kiszed. Nem jó. Midwave. Ott kell hagyni. Dodge-ot ki ezt a wardot. Ne sétálj bele. És kezdjük el a Nem, dragon. azért nem akarunk elkezdeni. De, Jó, kezdjük mindegy. el most. Csak tékeljük a Drake-et akkor. Húzz ki. Hullod, és akkor... Fightolni fogják. Nárcson, ha beultizik, akkor baronunk van amúgy. Syndra Nem top. fogják. Szerintem tudunk a sorra játszani. Mész topra, Lucky? Aha. Ja, tudunk nassorra játszani amúgy. Szedjük a vision-t és rekallozzunk. Vagy először rekalozol? Oké, az is jó. Én arra rikolozok, most vigyázz minden. Az is jó. Mid meg top most play-elhetnek. Rego recall. Bekelek most. Oké, akkor elviszek még egy extra Nárcson lehet topon van. Biztos topon van, vigyázz. Nem, nagyon passzív a gyerek. Bekkelek, van Black Cleaver-em, Kapcsol biztos vagyok. Ja, most tudunk fightolni. Tényleg erősek vagyunk. Ők is fightot néznek. Jinxet Syndraت egyhitelni kell. Itt van egy wardjuk, ezt nagyon ki akarom szedni. Keriknek mindenjük. Először kempeket vigyünk el, utána groupolunk. Ott back a gyerek. Most már el tudok kezdeni, hogy agresszívabban side-on játszani. Ha Nocturne látom a Most másik kell, amikor a oldalt. Gnar agresszív, akkor kell elkezdünk majd a Nashort szerintem. Tudunk Nashort kezdésre játszani, ugye? Igen. Először szerezzünk meg full mély controlt, és amikor túlságosan távol vannak a Nashortól, akkor kezdjük el. Kövi wave. Sétáljunk fel. Meg amúgy van Navarim, gyorsan visszük. Itt szerezzünk Még vision. egy wave deep, még egy wave. Jövök veled. Vision, és utána menjünk vissza midwave-re. És Oriannát escortoljuk. Gyere itt, ezt ki akarom wardolni. Coveröljük, vigyázz. És akkor Jó. most lassan kezdhetjük a Nashort is akár.
Ja, de amúgy ott is maradhattok, el tudom kezdeni hitelni. Ezt el tudjuk hozni? Kezd el hitelni? Nem. Nem, tankolnom kell, nekem az a baj. Igen, Látják. igen, Amúgy gyere van vissza, gyere Drake. vissza. Van A bara. Vision. Jaj. Szerzzük vissza a Vision-t. Csak sétáljunk fel midden most. Azt Kövi is wave-re sétáljunk fel. Lehet indulnak botra. Csak meg majd híválni. botra. Gyere midre, egyedül vagyok. Ott a Nocturne. Már csak 2 vagyja van a supportnak. Tolom a toppot. Coveroltak? Ja. Ha. Most coveroljuk topot. Az pusolja Vigyázz. magát amúgy. Luke, Nocturne, catch. Mögötte vagyok. Itt a Syndra. Syndra bot. Ezt, flash. Bazd meg kilőtted. Nem Go baj, Drake, jó, go Drake, Gruppaljunk. gónas. Botton túléled? Nem damage, meghalt. Túléltem persze. Amint a... Beléjünk kell jönniük. Ugye, Nincsen engage-ük. Jinx Orion nem van. Jinx ultival tudnak lopni. Tépizek. Look me. Jött rám az ult, ez fine. Elbasztam. Vissza a sorra, guys, vissza a sorra, can't be. Szó. Fightoljuk meg. Fáj... Ne adj a Jinx Ne adj reszetet! 1 HP. Megvan. Kurva jól vagyok itt oldalt. Nagyon chillelek, tudok free hitelni. 1 HP. Halt. Jó, megölöm a Syndraت. Nice. TP-zek vissza balra, ki tudom Solo tankolni. killelek. Gyere! Baron. Jövök, csak vigyázz meg, megszakítson. Él a Nocturne, szóval Syndrát itt. Tudok majd mennyire healelni. Orionnának kell zónolni Azt a majd Castle az nagyon jó, akkor csak Nocturne ellen vagyunk. Jaj, csak Nocturne ellen vagytok fixen. Van megám. Csak zónolt, hogy ne legyen ránk visionje. Jó, nice. Nagyon jó. Fightoljuk, még nincs flash, de Mehet. van. Most van. Meghaltam. Most már Multis, gyere! Nem jött. De megöljük, gyere! Steelbot. Megölitek. Nice. Jó, Jó, nice. Back. Van egy blue buff is, blue buff utána back. Egyszer mit üzeltem, mert nem tudtam átmesélni a falon, bazd meg. Bazdmeg, én meg elrontottam a izét, Syndrát megölt ingyen. Vidal, nem akarok itt maradni. Jó, meg lesz. Én nem is viszem el. Nem viszed el? Vidd el, De, vidd el, el vidd kéne el. vinnem. Ezt James fix flash-et, most ő is. Syndra flash, tudjuk? Nincs Nem info. tudjuk. Nem tudom. Jó, most nem bot tudom. side-on akarunk A lenni. Dragon nem számít, csak a bot side-ra játszunk. Ja. De vigyázz, mert amúgy plate tudnak most csinálni majd. Most az kellene, hogy Gnar mid, mi pedig 4-en boton. Gnar mid, 4 Jó, bot. oké. Ezt még Erre megadom váltsuk fel. át. Szerintem midről openelni kell botlane-t is, de 4-en kell midden lenni. Gnar mid. Hát tudjuk coverolni, de Gnar legyen midden. Erre itt vannak négyen. Ez a wave-en játszunk, ez a wave-en, guys. Jó, de menjünk be, dzsungelükbe akkor. Igen. Még egy vévet talán Nocturne- közösen. Hát nem vagyok ott, be tudnak most engage-elni. Nocturne-nek van stop facsa, úgyhogy nagyon óvatosan játszunk Jó. ellene. Tud milyen Most csak jönni. megyünk egy mid wave-ért. Jaj, vigyázz, te boton. Most Botot viszem, lassan. Botot lassan. Nem Orionnának kell egyedül lenni boton, guys. Jó, hát most ne show-volj boton. Jó. Engage-elnek alatt mi, gyere vannak. onnan, hard engage-elnek. Nem tudok kijönni. Jövök. Jó, Nocturne halt. Nocturne halt. Itt vagyok én is. Syndra. Peel. Haltam. Syndra, én haltam. Adj itt! Syndra halt. Jó, Run, nyerünk. Peel-elt botot? Jövök. Hát nekem ott már mindegy volt. Szóvaltam. Boton nagy vévetek van. Nice. Ornél egyedül full HP-n. Megbasszuk. Menj a Drake, nem? Ja, sima. Mert mondjuk bottorony, azt utána. Ez a shield Ducky. Amúgy az jó volt, baszod, de még húztam 15 szeket. Ja. Mondjuk Starfight volt, mert Syndra amúgy instant one-shotolt engem, kapja be. Túl De már nem Drake. megyünk. Három. Vidd el a goldot. Ja. Ne, bekeljetek előtte? Drake megvan, bekeljetek előtte. Én nem bekelek. Megkelek, megvan az én. Vigyázz, minden. Orinába bekerítjük el. Él a Nocturne, és van ultia. Menj onnan. Ja. Lesz ultia, hidd el. Lesz ultia. Engem nem tud megölni. Kópium. Jó, vagy csak gyere ki onnan. Mehet Drake, tempónk van, nem tudnak botside-ra jönni. Tagról megismerem már gyereket. Elkezdem. A Drake-et kezd el, légy szíves. Vagy a Blood. Ragnar. Ja, jó. Úgyse jönnek a Drake-re. Oké, most tudunk siege-el mid botot. Én megyek boton, jó? Még 4 mid. 4-en kellene boton. Jó. Akkor ugyanúgy Gnar mid.
Jaj. 8-ak a tépem amúgy. Jó, csak náron vigyázz, minden, mi pedig... Szerintem 4-en kell Slowba, mindennek slowba? amúgy, de... Nem, 4 bot az teljesen jó lesz. Slowba nyomom. Dorigával. Nézzük? Úton vagyok Megállva vagyok óvatosan. most. Megámban. Itt jöjjünk be agresszívan? Mire van? Be kell a... Lehet itt vannak. Nem, ott Jó, a nem. Nocturne. Be kellnek defenzíven. Várj XP-be, várj. Anyádat. Bocs. Hagyjál már Jó, az nincs Banshee Syndrome, guys. Gyertek ide? Viszont Rabadonja van. Óvatosan itt. Ez itt Gyertek rossz ki. hely. Ki kéne jönnöm. Gyere ki. A Geci nagy ultit Itt az kaptak, Geci ADC-vel. nagyon kaptak. Nagyon nagy ultit kaptak. Nézzünk boton. Boton vagyunk. Jövök botra. Vagy... Van még ulti. Catch-re müret. Ja, nem kell erőltetni most. My Baron bad, lesz itt egy csak játszunk a perc múlva. sorra. Így 2. It's fine. Kint vagytok? Én kint. I'm Te is? fine, I'm fine. Bekeljük le. Topside Vision-t akarunk csinálni. Van Bekeljen stoppacsunk vagy kell mindenki. jungle camp? Blacky, van zonya Hát vagy kell látnak jungle engem camp? itt. Meg vagyok, most tudok. Azt mindenféleképpen farmoljuk ki. Na jó, bassz meg. Vigyázz Vigyázz boton, meg, vigyázz meg, nem boton. is rád. Oly, el kell flash-elnem. Jövök rád. Nem baj, ha meghalsz. Csak más nem. Oh my god. Szaladj. Beállít el. Én nagyon megyek most topon, nagyon hatalmas ilyen van topom. Kurva szar. Kajda már Csak be kell ez kéne. Megkelünk rég. Jaj. Bekeljen le mindenki és megyünk Topside Vision-re. Ja, csak most nincs flashünk. It's fine. Nagyon óvatosan kell megjátszani, mert most van win conditionjük. Vigyázz topon, most már nem haladsz meg. Van még minden ultiuk. Ezen a midwave-en megyünk be midre. Wave után Topside Vision. Topside control full mélyen tartsuk meg. Az a baj, hogy nincs stopwatch. Neked nem kell bekelni, Dandon? Nem, most jöttem base-ről, meghaltam. Ezen a wave-en midwave mindenki. Nagyon erős vagyok, csak pileljünk. Hagyjuk, hogy a Nocturne elbassza. Hogyha beultizik, Szerezzük meg a full controlt mélyen, forszoljuk őket ki a jungle-jükbe, és utána kezdjük el a nasot, amikor már túl messze vannak. Rakíts meg. Nice. Le van majd fardolva. Ja, mindjárt megyek, ezt black rillelek minden. Vagy használok először ilyet. Nem mehetek botra? Azt catchelni, fixálni kéne. Várjuk, hogy a Gnar fixálja a botlane-t, addig csak lassan. Most van engage time, Topat tudunk együtt. azt hozzuk el, és a következő midwave-vel a Gnarral együtt. Engedjetek ki. Lehet rám jön Nocturne. Itt vagyunk. Nincs Jó, stop, menjünk szerintem. vissza midre most. Következő Kéne az a midwave-et, és a Gnar midwave, is kéne a legyen itt. midwave. Minden Midwave, engage-elni akarnak, minden ők engage-elni akarnak akarnak. final midlane közepén, mi nem akarunk, mi csak clearálni akarjuk a wave és vissza a jungle-be, ahol mi kontrolláljuk a pozíciót. Maokai saplingeken fightoljuk. Csak clear és vissza a jungle-be. Jövök midre. És akkor Várj, próbáljuk maradj. egyre Menj a TP-t. mélyebb vision line, Van, jó. egyre mélyebb vision line-t. Játszatok agresszívan Óvatosan, boton? Syndra nagyon-nagyon erős. Elkezdem ütni. Ja, Vigyázz boton, nem látjuk a Ha Syndra. rád megynek, akkor nasorozunk. Jó, akkor meg, jó? Látjuk a Syndrát, menj agresszívan. Kezdjük a nasort. Syndra itt van. Te a vision, nice. Jó, van baronunk. Jócska. Add a tier tier 1-et, add a kettőt tier 1-et, defelünk. add a tier 2-t véd, tier 2-t véd. Tier 2 defelünk. It's fine. Vigyázzuk az ultival, vigyázzuk a Nocturne Jó, ultival. maradjunk együtt. Együtt. Együtt föl, jaj. Fine, Black fine, kijövök. Jó. Jó, Ezek a be kell fighters. menni. Lassan. Nocturne, Menjünk be. Nincs Banshee. lassan. Gnár rendelni tud szinte. Lassítva. Nem is kell bemennünk, menjünk Gyere, minden. ez. Csak szopassuk Az jó, őket. az jó. Üss ki. Kónt, ja? Épülzek ide. Szép lassan. Nocturne meghal. Nocturne, fejezd be, Nocturne. Jött a TP. Nem tudunk TP endelni? Blacky Már erre recall. tépéztem. Egy Álltam. HP a Jinx. Egy HP a Nocturne is. Itt van nincs Nocturne. Jövök. Mindenki ott van még Blue-nál. Van TP, van Bekeljétek le. TP. Letépézem. TP-zek ide. Ne, 3v4-be vagytok. 3v5-be vagytok. Lobosak, de Gnár meg tudja nyerni. Lassan, kifele. Van megám. Nincsen Syndra ulti. Lőttem egy gólt. Jó, Jinx. Flash, No Sams. Pilled Oriannát. Meghalt. Geci, de rossz volt. Jövök, Hol vigyázz. lehet Back. Egy HP a Jinx. Ezt nem játszunk még? Dandom, játszunk még? Megjátszuk. Erős vagyok. Nincs Ultim van semmi. már, nem számítanak rá. Ultizok, gyere ki. Meghalnak. Szép lassan. Erősek még azért. Tudjuk játszani. Széveld a baront. Van Syndra ulti mindjárt. Toklók az hal?
Nem tudom mennyi damage van. Na, de azért Van jó, van jó. Saplingen van, csak az a baj. Á, ez nagyon rossz volt tőlem. az a Esélyünk fight. nincs. Bekétek. Back. Boton megy a vér. Legalább legyen tempónk. Szépen van a sort. Bekétek. Gyere ki. Meghaltam, GG. Amit még lehetett kellett volna még fightolni, no joke. Nagyon overstay-elünk. Ja, de nem tudom. Csak lassan kell. Én magája Sokkal erősebbek vagyunk, de egy engage-ünk van. Igen. Ők hosszú fightokat gyere akarnak rám. Jinx-el. Jinx kibaszottul fed most meg Ó, az az a színre. szép, nagyon idegesítő volt itt átul. Meg így is simák a fightok, csak legyünk öten, és Jinx egy minden summonert most engage-ünk van. elhasznált. Most minden summonert elhasznált. Igen, ami Nice. pro. Blindzelt is. Nagyon erős a Jinx viszont, arra figyeljünk, meg kell öljük. Én tudok Van most még baronunk, nem? Tudok szájdolni. Menjünk. Kell midre ember. Én mennék topon. Jó, csak megint midre fel kell sétálni. Minden kell a turetet elhozni. Még van sorunk. Be tudjuk ezt buffolni és bemenni minden? Nincs es. Nincsen esünk. Nem élek. Nem jó. Csak vision. Kepeket hozzuk el. Nocturne bot. Nagyon heavy erősek. 2 camp free. Megint szét vagyunk széledve. Jó, kövi midvéven együtt. Vannak flashek a Gyere még, keriken. Outrange-elnek A minket Jinx továbbra is, biztos is, óvatosan játszunk. Ők hard engage-elnek és 5v5-öt Jó, fightolni. menjünk miden? Van top wave-ünk is. Óvatosan, mert A kövi vével Ultiztam én is. én elbasztam. Lassan most akarnak engage-elni. Hát nem tudom. Lassan, gyere ki. Én akkor ütném Pókokkal ezt, tudunk én játszani. akkor ütném ezt, amikor a botlink crash-el. Most, amikor a botlink crash-el, nem mennék az Nincsenek ultik, nem jut tökéletes ez így. Ja, oké, akkor hagyom. Nem akarunk most fightolni. Szerintem valószínűleg várnunk kell a sorra még egyet. Az De a arra legszép. mondjuk nézzét topon amúgy, ha nem catchelnek el, az elég jó. A stép. Óvatosan, Meghal. nagyon szép. Meghal, nice. Jó, play slow. Most mit aranyér játszunk? Mennek topra, Fileig a midért backline, játszunk. backline peel. Most Engage-elni kell, mondom, muszáj engage-elni minden, muszáj engage-elni Nem tudnak belénk engage-elni, nem Csak tudnak. óvatosan. Ütöm topot. Nem bírtam leszedni a bensit. Chill. Look. Engage Jó, elnek. ultizom. Nem tud bejönni. Help rajtam, help. Peel. Nagyon szép. Szindára megyek. Syndra, Jinx. Nice, Nagyon end. VP. Hogy lepileltelek, Daki? Én voltam zonyázva, basztod. Jó, end midről. 5 szek a Renáta. Színoztálti már zonyázva. Renáta él még. Van bot vévünk. Ne a Renato ultizzon. Még nem endeltünk. Renáta ulti dodge. Van ultim, van is Hát bazd meg. A szép, azt összekombóztuk jól. Igen. Hagyjál békén, mondom! Csak hit, a backhouse nem érdekel. Csak hit. Már ők már meg, ha már itt vagyunk. Öld meg, dögölj meg. Meg, hogy meghalljon. Szép, szép. GG. Flash ultival Ha- lepileltem. Ha már itt vagyunk, eszi. Szép catch, Lucky. Már játszunk, érted? Már más nem csinálja. Ja, minket adtak, várj, most nézem. Ja, fasz.